Én világéletemben háttérben voltam, mindig felvállaltam egy ügyet és menedzseltem, és sose tartottam fontosnak azt, hogy a nevem megjelenjen. Tulajdonképpen erre vagyok szocializálva valószínűleg, és ebben a projektben is azt tartom fontosnak, hogy nagyon jó embereket, olyanokat, akik a saját szakmájukban és a saját területükön nevek, személyiségek, valamit csináltak, amiért a többiek számára követendők, ilyeneket összehozzak, és ebből talán összejön egy olyan minőség, amitől az működik. És egyáltalán nem fontos az, hogy az én nevem és az én arcom ezen rajta legyen, mert hogy én nekem ebben az új létrejövő minőségben fog az én produktumom megjelenni. És úgy gondolom, hogy ebben az iskolában tényleg ilyen típusú menedzsereket kéne. Ez hiányzik ebből az országból, hogy van egy csomó arc, van egy csomó produktum, van egy csomó minőség, van egy csomó tehetség, akiket az égvilágon senki nem menedzsel, akik ott vannak a maguk szerencsétlen zugában, és nem tudják, hogy induljanak el, mert senki nem karolja fel őket, mert senki nem nyúl a hónuk alá, mert nem jelentkeznek, nem kopogtatnak, mert szerények, mert visszahúzódók, mert gátlásosak, és a többi, és a többi. És az ilyen típusú embereknek igenis szükségük lenne menedzserekre, olyanokra, akik őket beviszik a köztudatba. A Csókos asszonyt Szegeden csináltam, ki akarták ekkora betűvel 99-ben írni a nevemet. Mondtam, hogy teljesen meghatottam, meg kinyalták a kezekemet. Nagyon szép dolog mondom, de mi lenne, ha annak a 3 színésznek írnák ki a nevét ekkorával, és az enyém meg legyen ott lent, csak azért, hogy mégis lehessen. Elkezdtem kb. 4 évesen rajongani a divatért, de felismertem azt, hogy több okból sem valószínűleg nem ilyen leszek a következő John Galliano, meg Gautier, viszont iszonyatosan szeretem. Értem azt, hogy amiatt, hogy szenvedélyen nézem, hogy működik, és szeretnék ebbe olyan részre részt venni, amit én tudok, amit én tanulok, ami megpróbálja azokat az embereket, akik kijönnek az iparról, és ez a de hogyan? És akkor ez a piac, de melyik piac, és hogy működik, és mi az, hogy árképzés, és fogalma nincs, viszont oda menni, és azt mondani, hogy te kurva jól mit csinálsz, ezt próbáljuk meg picit előrébb vinni. És nekem esküszöm, hogy ez élvezet, amikor megkérdezik azt, hogy én mit szeretnék csinálni, vagy hogy szeretnék híres lenni, nem, engem az érdekel, hogy amit csinálok, és akik tudják azt, hogy mit csinálok, meg ugyanúgy azon a területen vannak úgymond backstage-ben, azok mondják azt, hogy én tudom, hogy ki, és ő nem rossz. Nekem ez tényleg nagyon élvezet. Én megcsináltam egy Zalaegerszegi színházat, és imádtam csinálni, és a nevem soha, sehol elő nem került, de lett abból akkor egy Zalaegerszegi színház. A budapesti kamaraszínház ugyanígy volt, amikor az elkezdődött és az ütött, senki nem tudta, hogy azt én csinálom hátulról, mindenki nyilatkozott, elő volt, és de nem voltam boldogtalan. Nem akartunk mi a Jólival soha se képernyősöknél is, ő volt először, én is voltam először, de jobban tetszett ez a funkció, hogy kitalálni titeket, a Bolyárt, az Orsost, a nem tudom én kicsodát, a mostaniakat fölrakni, felfedezni, a Gézát, a nem tudom én kicsodát, szóval ez nekünk jobban tetszett ez a munka, mint hogy én ott ügyetlenkedjek.